Szerencs László, fordított világ. Egyik éjjel álmomban visszafelé számoltam. Tízes volt az egy, és egyes lett a tíz. Vízhordók tüzet hordtak, mert égett a víz. Macskát üldözött egy vad egér, lovat húzott egy ekkó szekér. Tűzött az eső, és esett a nap. Fejet viselt magán egy csinos kalap. Én voltam a felnőtt, és apa lett a gyerek. Futballlabda a téglalap, a kapu pedig kerek. Anya nem dolgozott, csak hétvégén két napot. Együtt töltöttük az összes hétköznapot. Végül egy dologért nagyon megijedtem. A nagymama lett fiatal, én pedig idős lettem. Éreztem, hogy bölcsön értem a világot, minden rezdülését, minden furcsa álmot. Napfénnyel jött a reggel, s eddig sose tettem, nővérem a mosdóba magam előtt beengedtem. Thank you.
Örölme cimborát, a kékezett saszádat, cipőt, ha bocskos, gerekbe bocskos, madám ne tűrje az iklatót, az hocskos, el sem kell enni, itt van mit enni, csupán csak egy javajot fel kell értekelni. Leányi gondok, nem érne gondok, az úr az én vagyok, itt én parancsolok. Csábítólag
egyre egedült. Egedült a bottal, hát a közepén. Keservesen szirolmaszal jártam én. De szen hát jól van, ki everejné ne bajt. Visszakapja még a kölcsön. Vissza majd, tudjuk hányat ver az óra. Tudjuk ám, ön is rakott tűzel oszpád bácsikám. Ablakunkhoz esténként miért szombajon? Vettem észre hányadán van a dolog. Más szemében, a szálkát megleli, az övében, a gerendát beleli. A Deagné vászonánál ősze jobb, engem dönget a lopásért, szinte lop. Lopni jár ő, csókot lopni nénhez, még anyák a Bibliában levelez. Tegyen lábát ablakunkhoz ezután, fogadom, nem nézek által a szitán. Megugratni, vagy anyákat szívom át, vagy leöntöm néz a vízzel a nyakát. So blame it on the night. I don't blame it on.
István, Mirza. Ahogy első gazdája hívta, mi is csak úgy becéztük, Mirza. Sejtelmű se volt, mit jelent a szó, mit magával hozott a kis csikó, mikor egy tavaszi vásár után udvarunkba vezette apám. Mirza, Mirza, mint rejtelmes talán, csendült a szó nagyanya ajtán. Sehogy se akart békülni vele, aztán ráhagyta. Egye a fene ezt a bolondos furcsa szót, és így hívta ő is a kis csikót. Kinek deszkából tákolt a volt istáromban külön otthona, nappal persze ficánkolt nagyon, játszott a tyúkokkal az udvaron. Nyihított, dobbantott, majd megszaladt. Üszte a búgó szarvasbogót. Nagyanyát leste, ölve fát, amit, hát elkísérte a konyhába is. Meglátta, és kiáltott sikítva. Helyre megijesztettél, te Mirza? És ráveregetve a kampós nyakra, kockacukorra kucsalogatta. Vasárnap, a ballagok kísére, lányok között a kis csikó kísérte. Kert alul, a paprikát hozott, mögötte Mirza ugrámozott, s a sejmes füvön, vetrencék között, így szerzett nagyanyának örömöt. Örömöt, kedvet, aztán egy napon ebédnél így szólt apám. Eladó, sok az adó, lassan a sírba visz, és télire kell majd a csizma is. Ült némán a megérő család, mindenki letette a kanalát. S kinek nevet a lány maradt, titok, elvezették a kedves kis csipót. S áthajolva a kívás kapufát, nézte a távozók minket. S halka, sütkába, szepette sírva, mint legszebb szóra a földön.
Thank you.
Thank you.
Yeah.